Csak a baj van magával. Minek is hoztam magammal. Tényleg, minek? Nem is kértem. Fogalma sincs, Hannáska, mi minden kell az ilyesmihez. Elárulná nekem a kisasszony, hogy honnan szerzek itt polipropilén membrán gumifelfüggesztéssel? Fogalmam sincs. Na, köszönöm szépen. De biztos vagyok benne, hogy meg tudja oldani. Nem úgy ismerem én a Sándor bácsit, mint akin kifog egy ilyen béna kis membrán. Hát nem is. Hogy hiszem. Na, Berci, ne is hagyjál már. Berci, most ne dörgölözzél, hagyjuk gondolkodni Sándor bácsit.